modern civilizáció bölcsőjének tekinthető Európa története bizonyos szempontból a háborúk története. Az európai kultúra anyagi és szellemi értékteremtését korszakokon át a nagyuralkodó családok által irányított keresztény államok, majd a nemzetállamok rivalizálása, hadseregek küzdelme kísérte végig. Ez persze nem jelenti azt, hogy az egység gondolata fel sem merült. Már a 16. században az oszmán-török hódítás elleni védekezés életre hívta a belső békében élő, egységes keresztény Európa elképzelését. A felvilágosodás korában a vallás szerepének megkérdőjelezésével annak egységalkotó szerepe is meggyengült, de a helyét új eszmék vették át, a liberalizmus és a demokrácia. A felvilágosodás korában az egységtervek megalkotói ugyanabból a megfigyelésből indultak ki. Az egymással rivalizáló, egymás ellen háborúzó európai országok szükségszerűen gyengítik egymást, és az erőforrásaikat a jólét előmozdítása helyett értelmetlenül használják fel. Az egység kérdésével többek között olyan nagy felvilágosult gondolkodók foglalkoztak, mint Jean-Jacques Rousseau és Immanuel Kant. A 19. századot a liberalizmus térnyeréséért és a nemzetállami önállóságért zajló küzdelmek jellemezték, ami újra formálta Európát. Az egységelképzelések ezért független nemzetállamok szerződésben rögzített együttműködéséről szóltak, vagyis egy európai konföderáció létrehozásáról. Ekkor jelent meg az Európai Egyesült Államok kifejezés is, ami a században igen elterjedtté vált. A nagyszabású tervezetek azonban nélkülöztek mindenféle politikai realitást, mivel a tervezetek megalkotói és a nézetek követői a hatalomtól távol voltak, ezért gondolataik nem voltak hatással a kor politikai vezetőire. Az európai országok szembenállásának legpusztítóbb konfliktusa az első, majd a második világháború volt, ami minden résztvevő nemzettől példátlan emberi és anyagi áldozatot követelt, és Európa végleges hatalmi súlyvesztésének, globális vezető szerepének elvesztésével járt. A háború értelmetlenségét felismerve és a pusztító következményeit látva az első világháború után 1923-ban ismét megfogalmazásra került egy olyan eszme, ami az európai országok együttműködésében látta a béke biztosítékát és Európa felemelkedését. A Pán-Európa eszme egy olyan mozgalom volt, amelynek célja megteremteni az európai országok politikai és gazdasági érdekközösségét. Azonban a több évtizedes francia-német szembenállást jellemző hatalmi gondolkodás, a hagyományos brit egyensúlypolitika és a közép-kelet-európában létrejövő vagy átalakuló közepes és kis országok érdekellentétei a mozgalom térnyerését nem tették lehetővé, támogatókra pedig a két világháború között alig talált. Kivételnek tekinthető a nyitott gondolkodású Aristide Briand francia külügyminiszter, aki 1929-ben egy nyilvános beszédében az európai államok közötti összefogás ötletével állt elő, amit ő elsősorban gazdasági megfontolásokból tartott szükségesnek. A felvetése azonban nagyobb visszhang nélkül maradt, ráadásul az 1929 és 33 között zajló gazdasági világválság miatt esélye sem volt kibontakozni. A világválságból kilábaló Európa nemzetközi viszonyait az újrabirodalmi szemléletet képviselő nemzeti szocialista Németország újra felforgatta. Németország teljhatalmúra Adolf Hitler a megbékélés és együttműködés helyett ismét az erő politikáját hirdette, ami a fegyverkezést és egy újabb háború lehetőségének árnyékát vetette Európára. Az 1939-ben kirobbantott második világháború még pusztítóbb következményekkel járt, mint a század elejének hasonló konfliktusa, és 1945 után a világpolitika irányítása Európán kívüli nagyhatalmak kezébe került. Az egyik szuperhatalom az Amerikai Egyesült Államok, a másik a Szovjetunió volt, amik között a befolyási övezetek kiterjesztése miatt kialakult a hidegháború. A páneurópai gondolatot képviselők számára egy korábban már megfogalmazott veszély lett valóságos. Európa szabadságára és függetlenségére két irányból leselkedett fenyegetés. Katonailag és politikailag keletről a Szovjetunióval, pénzügyileg és gazdaságilag pedig az Atlanti-óceán túloldaláról az Egyesült Államokkal nézett szembe. Elsőként a történelmi távlatokban gondolkodó Winston Churchill egykori brit miniszterelnök ismerte ezt fel, aki már 1946-ban arra a következtetésre jutott, hogy a tartós békét és a két szuperhatalom közötti fennmaradást csak egy egységes Európa tudja biztosítani.
A múlt sérelmeire építő nacionalizmust ezért a magasabb rendű célokért félre kell tenni, és az európai országok gazdasági, valamint politikai egységét szükségszerűen meg kell teremteni. A most már politikai realitásnak tekintett páneurópai gondolat hatására 1949-ben 10 nyugat-európai ország létrehozta az Európa Tanácsot, ami a demokrácia előmozdítása, valamint az emberi jogok és a jogállamiság védelme érdekében azóta is tevékenykedik. A nemzetközi szervezet létrehozása egyben a csatlakozó európai országok értékválasztása is volt, ami inkább a demokratikus elveken működő Amerikai Egyesült Államok felé közelítette Európát, mint a diktatórikus Szovjetunió felé. A szervezetnek jelenleg 47 tagállama van, a székhelye pedig Franciaországban, Strasbourgban. A szervezet legfontosabb dokumentuma az Emberi Jogok Európai Egyezménye, ami az alapvető polgári és politikai szabadságjogok tiszteletben tartását garantálja. A rendelkezések között megjelenik a szabadsághoz és biztonsághoz való jog, a magán- és családélet tiszteletben tartásához való jog, a gondolat, lelkiismeret és vallásszabadság elve, valamint mindenféle diszkrimináció tilalma. Az Európai Egységet a szervezet a demokratikus értékközösség révén biztosítja, mivel a felsorolt szabadságjogokat az Európa Tanácshoz tartozó országok nemzeti alkotmányai lényegileg azonosan határozzák meg. Ez az elvi jelentésű együttműködés azonban a valódi európai integrációhoz messze nem elég. A 20. század katasztrofális történelmi eseményei megerősítették azt a felismerést, hogy az európai összefogás elsősorban gazdasági, de politikai és minden ország számára biztonsági szükségszerűség is, ezért az érdekközösséget ezekre a területekre is ki kell terjeszteni. Az első olyan politikus, aki az ehhez szükséges első konkrét lépéseket is megfogalmazta, Robert Schuman francia külügyminiszter volt. 1950-ben megjelent nyilatkozatában egy olyan Európa terv jelenik meg, ami a versengés háttérbe szorításával az európai nemzetek összefogását valósítja meg. Véleménye szerint a megbékélés kulcsa, vagyis Európa jövője a francia-német viszony rendezésében rejlik, ezért ezt választotta kiindulópontnak. Az 1950-es évek elején a szén és az acélipar létfontosságú volt, és egy ország hatalmát megalapozó iparágnak számított. Schuman elképzelése szerint a francia és német erőforrások egyesítése a nyilvánvaló gazdasági előnyök mellett garantálja a két állam közötti ellenségeskedés megszűnését is. Konkrét lépésként a nyilatkozat a szén és acélipar közös ellenőrzését javasolta, ami gazdasági egységet teremtve inkább a fejlődés elősegítésében teszi érdekeltté a feleket, és kizárja egy esetleges jövőbeli egymás elleni háború kirobbanását. A Schuman terv alapján 1951-ben 6 ország, Belgium, Franciaország, Hollandia, Luxemburg, Németország és Olaszország szerződést írt alá arról, szén- és acéliparukat közös irányítás alá helyezik. A közös irányítás lehetővé tette a nyersanyagok, termékek szabad mozgását és az erőforrásokhoz való szabad hozzáférést, felügyelte a piaci viszonyok kiegyensúlyozottságát, biztosította az ágazatok modernizációját és elősegítette azok fejlesztését. Az Európai Szén- és Acélközösségről szóló szerződés 1952-ben lépett hatályba, ami közös, nemzetek feletti irányító és döntéshozó testületeket hozott létre. Ezek közül az egyik a közgyűlés volt, amelynek 78 tagját a 6 tagállam parlamentjei delegálták. Az európai integráció folyamata innen elindulva fokozatosan és lassan haladt előre. 1957-ben a 6 alapító tagállam a szén- és acélközösséget létrehozó szerződés sikerén felbuzdulva együttműködését egyéb gazdasági ágazatokra is kiterjesztette. A római szerződés néven ismert nemzetközi megállapodás további 2 egyezmény aláírását jelentette. Az egyik létrehozta az Európai Gazdasági Közösséget, ami egy későbbi közös piac kialakulását tette lehetővé. A belső vámok fokozatos megszüntetésével lehetségessé vált az áruk és a szolgáltatások szabad áramlása a tagországok között. Ezen felül a tagországok összeegyeztették a gazdaságpolitikájukat, a vámuniót hoztak létre, összehangolták a mezőgazdasági termelést, a kereskedelmet és a közlekedés politikájukat. A másik Rómában aláírt szerződésben a tagállamok az atomenergia békés célú felhasználásában és az atomenergiaipar fejlesztésében fejezték ki az együttműködési szándékukat. Ezzel létrejött az Európai Atomenergia Közösség. Az együttműködés kibővülése szükségessé tette a közös intézmények átalakítását is.
A közgyűlés és a bíróság kezdettől közös intézményekké váltak, de a három szervezet végrehajtó szervei önállóak maradtak. A Strasbourgban ülésező közgyűlés létszámát ugyanakkor megnövelték, majd 1962-től a testület nevét Európai Parlamentre változtatták át. Az európai integráció újabb lépése volt, amikor 1967-ben hatályba lépett az Egyesítési Szerződés, ami a három gazdasági közösség, az Európai Szén- és Acélközösség, az Európai Gazdasági Közösség és az Európai Atomenergia Közösség végrehajtó intézményeit összevonta. Az új irányító szerv elnevezése Európai Bizottság lett. A jogalkotásért az Európai Bizottság és az adott szakpolitikai területért felelős miniszterekből álló miniszterek tanácsa lett a felelős. Az Európai Parlamentnek ekkor csak döntéselőkészítő és ellenőrzési joga volt. Az alapító szerződéseket az integráció elmélyítése és a hatékonyabb működés érdekében többször módosították. A közös intézmények hatáskörét folyamatosan bővítették, átalakították a közösség finanszírozásának a rendszerét, a minősített többség szavazás elfogadásával a döntéshozatali képességet javították, és 1979-ben demokratizálták az Európai Parlament működését is azzal, hogy a képviselőket az általános választójog alapján a tagországok állampolgárai már közvetlenül választották. Ehhez a nyugat-európai gazdasági integrációhoz az 1970-es, 80-as években több állam is csatlakozott. 1973-ban Dánia, Írország, Nagy-Britannia, 1981-ben Görögország, 1986-ban Spanyolország és Portugália csatlakozott, amivel a tagállamok száma előbb 6-ról 9-re, majd 12-re nőtt. A gazdasági szolidaritás erősödését jelentette, hogy 1975-ben egy új alap létrehozásáról döntöttek, ami a gazdasági egyenlőtlenségek felismeréséből fakadt. Az Európai Regionális Fejlesztési Alap célja a gazdasági kohézió megteremtése, vagyis a különböző fejlettségi szintű európai régiók közötti különbségek enyhítése, ami gyakorlatilag a források átcsoportosítását jelenti a gazdag régiókból a szegényebb régiókba. Jelentős mérföldkőnek számított, hogy 1985-ben Belgium, Hollandia, Luxemburg, Franciaország és a Német Szövetségi Köztársaság aláírta a Schengeni megállapodást, ami a közös határaikon gyakorolt ellenőrzés fokozatos megszüntetéséről szólt. Bár a gazdasági integráció látványosan haladt előre, a politikai egység megteremtése sokkal nehezebb feladatnak bizonyult. Ennek előre mozdításához a tagállamok állam- és kormányfőinek rendszeres találkozójára volt szükség, ami ugyan hivatalosan nem volt intézménye az európai gazdasági közösségeknek, de elvi döntéseivel, politikai állásfoglalásával és a megoldatlan vitás kérdések rendezésével egyre nagyobb jelentőségre tett szert. A hidegháború vége, a közép-kelet-európai rendszerváltások és a Szovjetunió szétesése új történelmi helyzetet teremtett, ami az európai integráció elmélyítését is lehetővé tette. Az 1993-ban hatályba lépő Maastrichti szerződéssel az európai gazdasági közösségek 12 állama létrehozta az Európai Uniót, ami a már létező gazdasági és kereskedelmi együttműködés kereteit kiegészítette, illetve két további területtel bővítette. Az Európai Uniót létrehozó szerződésnek ezért három tartó pillére van. Az első, a közösségi pillér, az európai gazdasági közösségek eddigi eredményeit foglalja magában, ami kiegészül többek között az oktatás és kultúra, az egészségügy, a kutatásfejlesztés, a környezetvédelem és a szociálpolitika területeivel. A második pillért a közös kül- és biztonságpolitika jelenti, ami a közös akciókat, az emberi jogok védelmét, a demokrácia, valamint a jogállamiság védelmét foglalja magában. A bel- és igazságügyi együttműködés jelenti a harmadik pillért, amihez a külső határok ellenőrzése, a bevándorlás és menekültügy összehangolása, a szervezett bűnözés, a kábítószerkereskedelem és a terrorizmus elleni közös harc tartozik. Az Európai Unió nem csak egy politikai-gazdasági társulás, hanem egy értékválasztás és életközösség is. Az emberi szabadságjogok és a demokratikus elvek tiszteletben tartására, valamint a nemzetek közötti szolidaritásra épül. Az európai egyesülési folyamat 4 évtizedes története bizonyíték arra, hogy a politikusok felelősségteljes és kompromisszumokat kereső hozzáállásával a nemzetek közötti ellenségeskedést, a gyűlölködést meg lehet szüntetni, és az Európa történetét végig kísérő háborúkat okozó erőpolitikának van történelmi alternatívája.
Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!